Na akkor nekem egy ilyen Facebook alkalmazásom van, amin vannak posztok, vannak kommentekre lehet válaszolni. Ami nem működik, mert elbasztam a Firebase rule-okat, de mindegy, lehet lájkolgatni őket, megosztás még mindig működik, felfedezésben lehet, nem tudom, keresni dolgokat, embereket, posztokat, bármit. Értesítésekben, ha valaki lájkolja a posztjaimat, vagy haverok leszünk valakivel, akkor kapok róla értesítést, oda-vissza posztra, amint történt az. Vannak csoportok, amikben vannak olyan posztok, amiket csak a csoporttagok látnak, de ez itt a home-ban is itt van, hogy csoportokból jött posztok is itt vannak, aztán lehet usert is szerkeszteni, és hát kb. Ennyi. Kijelentkezés, bejelentkezés működik, de most nem fogom megcsinálni. Na jó van, csá!